Sziasztok! Ez a videó most a gránátokról fog szólni. A CSGO-ban a gránát használat hatékonysága a különbséget jelentheti a győzelem és a vereség között. Ebben a videóban a különböző gránátok előnyeit és hátrányait fogom elmondani, illetve a felhasználásuk leghatékonyabb módját fogom bemutatni. Talán kezdjük azzal, hogy alapvetően háromféle módon lehet eldobni a gránátokat. Hogyha jobb klikkel dobod el, akkor csak szépen magad elé ejti, mindkét gombot nyomva egy közepes rábra dobja, balegér gombbal pedig viszonylag távol hajítja. Ha igazán távol szeretnéd dobni, akkor pedig ugrásdobást kell használnod. Illetve, hogyha nekifutásból dobod az ugrásdobást, akkor megy a legmesszebbre. Itt jól látható, hogy igazából minden távra van egyfajta dobás technika. Egy másik speciális dobásmódszer, hogyha nem egyszerűen csak magad alá pattintod a gránátot, hanem guggolva, hátrálva dobod le a földre, így jóval magasabbra pattan fel, mint hogyha csak egyszerűen ledobnád. Talán azt még érdemes tudni, hogy emellett az alap háromfajta dobás mellett még van két másik alternatív dobás, akkor amikor a középső két gombos dobásnál előbb a jobb gombot engedett fel és utána a bal gombot, illetve hogyha előbb a bal gombot és utána a jobb gombot, akkor más-más távolságokra dobja el még a gránátot, így tényleg a teljes spektrumot le lehet fedni ezekkel a dobásokkal. Az itt felsorolt dobásformák közül az ugrásdobás talán a legspeciálisabb. Először is azt kell tudni róla, hogy egyáltalán nem mindegy, hogy az ugrás melyik szakaszában engeded el a gránátot, mert ez nagyban befolyásolja azt, hogy hova fog leérkezni az a gránát. Ezért nagyon sokan scriptet használnak az ugrásdobáshoz. Másik sajátossága ennek az ugrásdobásnak, hogy másképp működnek a scriptek 128 tikken és másképp működnek 64 tikken. Azt sem már tudni, hogy a nagy versenyek tiltják a scriptek használatát, ezért a profik egy kicsit más módszerrel dobják ezeket a gránátokat. Kompetitív játékban, azaz versengőben 4 darab gránát lehet nálad egyszerre. Mindenfajta gránátból csak egy, kivéve a flashbangből, abból 2. A meccs alatt felvehetsz gránátokat a földről, amiket az ellenfelek elejtettek, vagy a társak elejtettek, de a vásárlásra bizonyos szabályok vonatkoznak. Mégpedig flashbangből annyit veszel, amennyit akarsz, vagy amennyire van pénzed a buy time alatt. Füstgránátból csak egyetlen egyet vehetsz és dobhatsz el. Hogyha volt már nálad a kör kezdetén egy füstgránát és azt eldobtad, akkor nem vehetsz már újat. HE gránátból és molotovból összesen 2 darabot lehet venni a buy time alatt. Hogyha volt már nálad egy a kör kezdetén, akkor azt eldobva még 2-t rá tudsz venni. Tehát összesen akár 3 gránátot is eldobhatsz a körben. Ugyanez a szabály vonatkozik a decoy gránátokra is. Ugye említettem, hogy a játékosnál 4 gránát lehet kompetitív módban. Mégis amikor meghal, mindig csak egyet ejt el. Mindig azt, amit legutoljára kiválasztott, vagy hogyha nem volt ilyen, akkor a legdrágább gránátot. Van egy olyan bug, amivel egy adott gránát kétszer is játékba kerülhet, mégpedig nem, hogyha akkor lősz le valakit, amikor éppen eldobja a gránátot, de az animáció szerint még az a kezében van, akkor amellett, hogy a gránát elrepül, a földre is leesik és föl lehet venni. Most, hogy tisztáztuk a gránátok alapvető működését, nézzük meg, hogyan működik a CSGO legfontosabb gránátja, a füstgránát. A füstgránátot a csapatok alapvetően arra használják, hogy vizuálisan elszeparálják a pálya egyes részeit, illetve blokkolják az ellenfélnek a látóterét. A füstgránátok 17 másodpercig maradnak a pályán, majd utána feloszlanak és eltűnnek. Fontos tudni, hogy ha valaki a füstből jön kifele, sokkal nagyobb hátrányba kerül, mint aki a füst túloldalán várja, mivel a füst jobban vakítja a benne állókat, mint amennyire elfedi a közeledésüket. Érdekesség még, hogy a füst ki tudja oltani a molotovot, illetve hogyha egy füstbe dobnak egy molotovot, az azonnal kialszik. Jó időzítéssel a védőcsapat viszonylag hosszú időn át füstölve tudja tartani a pálya egyes pontjait, ezzel lassítva a terroristák támadását. Szintén hasznos lehet egy esetleges támadást megelőzendő eldobni a füstgránátunkat, hogy rákényszerítsük a terroristákat, hogy a füstön keresztül támadják az adott lerakót. Ezzel hátrányba kerülve. Gyakran használják a füstöt a CT-k a bomba hatástalanítása közben, mivel a robbanás hangja elfedheti a hatástalanításét, és közben el is rejti a CT-t. Második nagyon fontos gránáttípus a flashbang vagy vakítógránát. Ennek a gránátnak a célja, hogy elvakítsa, illetve megsikerítse az ellenfelünket egy időre.
Az elvakított játékos modellek felemelik a kezeiket a szemük elé, jelezve, hogy el vannak vakítva. Ez az animáció azonban általában hosszabb, mint a tényleges vakítás, így néha megtévesztő lehet. Ahhoz, hogy teljesen elvakítson a vakítógránát, szinte a szemed előtt kell robbannia. Ha már legalább 60 fokos szögben elfordulsz, akkor már csökkentheted a vakításnak a hatását. Mivel a flashbang elől viszonylag könnyű elfordulni, a profi játékosok kifejlesztették az úgynevezett pop flasheket. Ezek a villanógránátok szinte abban a pillanatban robbannak fel, amikor meglátják őket, így nem adnak esélyt se az elfordulásra. Ezek a vakítógránátok nagyon hatékonyak, de nagy részüket nehéz jól időzítve pontosan dobni. Sokszor jobb, hogyha egy társad dob neked egy pop flasht, és te arra nézel be az ellenfélre. Bizonyos helyzetekben jól jöhet, hogyha magad mögé flashelsz, és úgy nézel ki. Mivel a vakítógránát mögötted robban, téged nem fog vakítani, de az ellenfeled, aki rád néz, választhat, hogy elfordul, amíg lelövöd, vagy rád céloz, és akkor bevakul. Mivel a játékosok nagy része már hozzá van szokva ahhoz, hogyha repülőtárgyat lát, akkor elforduljon, sokszor be lehet őket csapni, hogyha nincs flashbanget, hogy csak kidobsz egy pisztolyt, és ők azt hiszik rá, hogy flashbang, elfordulnak és lelövöd őket. Hatékony taktika lehet a flashbanget beledobni egy füstbe, lehetőleg úgy, hogy ne hallják a pattanását, így ellenfelünknek nincs esélye elfordulni előre. A harmadik gránát típus a HE vagy robbanógránát. Ez a gránát területre hatoló sebzést okoz, egyszerre több ellenfelet is tud sebezni. Cserébe van néha, hogy kis pályarészek is felfogják ezt a sebzést. A gránát maximális sebzése közvetlen közelről 57 HP kevláros és 98 HP kevlár nélküli ellenfelekre. A HE gránátot úgy tudjátok a leginkább kihasználni, hogy olyan helyre dobjátok, ahol sok ellenfél tartózkodik. Például egy Akoras DAS 2 Bane. Ezen kívül a HE gránát tökéletesen alkalmas fedezékben lévő, másképp elérhetetlen ellenfél lesebzésére. A gránátdobás helyes módja nem az, hogy egyszerűen nekifutunk az ellenfélnek és hozzávágjuk a gránátot, hanem hogyha lehet, akkor fedezékből pattintsunk gránátokat, úgyhogy ne is legyen az ellenfélünknek esély ránk lőni. Minden gránátnak más hangja van, amikor egy területen megpattan, erről is meg tudjátok ismerni, hogy milyen gránát közelít éppen felétek. Mindig gránátra igaz, hogyha nekiütköznek egy játékos modellnek, akkor sebzést okoznak. Érdekes módon a saját gránátjaid simán átmennek rajtad ezzel szemben. Akár úgy is ki tudsz pattintani egy gránátot, hogy te az útjában állsz. Sokan használják a HE gránátot egy alternatív fedezékként a DAS 2 fakapunál, hogy a robbanás füstje mögött tudjanak elfutni B-re. Ez ugyanúgy blokkolja a terroristáknak a látóterét, mint egy füstgránát, de cserébe az értékes füstgránátunk megmarad a kör további részére. A Molotov vagy gyújtógránát egy újdonság a CSGO-ban, a régebbi Counter-Strike verziókban ez a gránát nem létezett. Itt a pálya területére tudunk ledobni egy kisebb tűzszőnyeget, ami 7 másodpercig lesz ott, és folyamatosan sebzi a benne álló ellenfeleket. CT-ként a Molotovot az ellenfél feltartóztatására tudjuk felhasználni. Például, hogyha jön egy támadás, akkor a bejáratot felgyújtjuk, ezzel vagy arra kényszerítjük az ellenfelet, hogy átjöjjön a Molotovon, és életerőt veszítsen, vagy pedig meghátrálásra kényszerítjük őket. Terroristaként a megbúvó CT-ket tudjuk kikergetni a fedezékükből, akik vagy kimenekülnek onnan, és akkor könnyű célponttá válnak, vagy pedig elégnek a Molotov tüzében. A CSGO-s gránátok közül a Decoy a fekete bárány. Ez a gránát a figyelemelterelés szolgálja, de egy kicsit tapasztaltabb játékost csak egy pillanatig lehet vele becsapni. Az eldobott Decoy lövés hangot ad ki, mintha valaki ott lövöldözne. Megjelenik az ellenfél radarján, akkor is, hogyha nincs rálátásuk. 16 másodpercig van a pályán, utána felrobban. A Decoy mindig a legerősebb fegyvered hangján szól, így elárulhatja, hogy mit vettél abban a körben. A Decoy gránát robbanása apró sebzéssel jár, hogyha pont rajta áll valaki, az 7-től 13 HP-t fog veszíteni. Van egy ügyes trükk, amit az AWP-sek szoktak használni különben a Decoy gránáttal. Flashbang, JW and Olaf, they don't want to move while they can't see. There's that pick in mid. Ledobják maguk mellé, a Decoy gránát lő egyet, erre az ellenfél azt hiszi, hogy az AWP-s lőtt, ilyenkor ugye egy ideig nem tud lőni, kinéznek rá, és az AWP-s ott várja őket bezoomolva. Nagyjából ez az, amit tudni kell a gránátokról, és hogy hogyan érdemes őket használni. Még végezetül annyi hasznos információ lehet, hogy diffuse közben is lehet gránátot dobni, akár másodlagos, akár elsődleges dobással is. A másodlagos az egyértelmű, elsődlegessel pedig úgy, hogy először ki kell biztosítani másodlagos dobással, megnyomni az elsődleges dobást, elengedni a másodlagost, és utána elengedni az elsődlegest, és így végül elsődlegesen fogja eldobni. Tehát jó messzire mennek a gránátok, amiket dobsz diffuse közben, így akár meg is zavarhatod az ellenfeledet, aki azt hiszi, hogy nem is diffuse-olsz.
Lezárásképpen megemlíteném, hogy változott a YouTube feliratkozó rendszere, úgyhogy ha szeretnél értesítést kapni az új videóimról, akkor a kis harangot a feliratkozás mellett kattints be. Köszi! Mindemellett javasolnám nektek, hogy nézzétek meg a gránátdobós videóimat, az összes pályára megvannak a legjobb füstök és flashek, ez sokat segíthet minden csapatnak abban, hogy hatékonyabban tudjanak támadni, illetve védekezni. Kattintsatok a képernyőn lévő videókra, vagy nézzétek meg a linkeket a leírásban. Köszi a figyelmet!